gimnasztikálzatok, és aztán kőpapír ollózatok. Nagyon jó, Ossia az első, és nagyon Alex a második. Igen, marad. Gyerünk! Ja. Egy kickflip, nagyon patent. Ott is megvan. Nagyon szép. Egy patent, nolli flip. Tapsoljatok már, mert megint nagy a punyadás. Ez az, ezért nem jött be a nolli flip. Tapsoljatok a trükkök, én nem akkor azért, mert elnyomtam Ádám lábán a cigarettámat. Nagyon jó, egy nolli tré. Tapsoljatok meg, mindig nem hallok semmit. Ajajaj. Látjátok, hogy nem tapsoltok, nem megy nekik. Ennyi, Alex, mutat, gyerünk Alex. Mutasd a fogad fehérjét. Egy frontside flip. Teljesen tökéletes. Ez az, végre valami tapsot hallok. Ossiának is megvan, gyerünk! Tapsoljatok! 360 flip. Jó, laza. Nagyon jó, Ossiának is megvan. Gyönyörű. Oda fejleszkedsz. Fake it, Ray. Ott is ott volt. Ossiának is megvan. Tapsoljatok, Nagyon szép, variál, heel flip. Itt dől el, hogy ki lesz az első és a második. Ossia. Nagyon jó a fiú. Ajaj, gyerünk Ossia. Ott a válasz. Azt kell kickflip, heel flip. Megvan, nagyon szép. Gyönyörű. Nagyon jó. Ádám, te ne gyakorogassál. Ó, nolli, dupla. Gyönyörű. Gyerünk. Betű sajnos. Így a göndör. Impossible. Nagyon laza. Gyerünk Alex. Megvan, ez is tökéletes. És megvan, nagyon szép. Egy lézer flip! Lézer flippet láttuk, nem hiszem el. Gyerünk Alex, föl van adva a lecke. Majdnem! Nem volt olyan messze azért. Csak egy 30 centire. Alex, téd van, szedd össze magad. Ez az, gyerünk. Gondolom, otthon sokat játszol. Ide lenne már megverni őt. Egy mix gyerűvel lett volna félkiből. Valami válasz nyomjál. Ez az. Egy gyönyörű, hatalmas. A switch frontside big spin. Ossának is megvan. Kicsit palettos volt, megvolt. Nagyon kemény, nem hiszem el. Azt a switch frontside flip milyen szép lett volna. Gyerünk Kostya. Erre már nem is mondod semmi. Nem is tudsz. Nem. Egy nolli! Frontside heel flip. Ossának is megvolt, nagyon jó volt. Gyerünk, nagyon kiérezett a Nagyon verseny. jók a fiúk. Switch a heel flip lett volna. Gyerünk Kostya. Ádám már konzultál a fényképekről Facebookra. Egy nolli hard flip! Nolli hard flip, nagyon Gyerünk szép. Alex! Gyerünk. Hatalmas! Gyerünk Kostya, nolli big spin hard! Mutasd meg! Ekkora döntő, nem hiszem el. Gyerünk Kostya. Mutasd valamit. Fake big spinning bar heel! Az nem semmi. Gyerünk Alex. Gyerünk Alex, menni fog! Meg lesz. Ott van, gyerünk Van még egy Alex! próbálkozás. Ne hagyd magad! Gyerünk Alex, meg lesz érzem. Gyerünk, koncentrálj rá, mert Női megérzések ilyenek.
De kár! Nagyon nagy tapsot kérünk Nagy Alexnak! Mind a És aztán kettőnknek hatalmas Osjának! Ez a Nagyon szép szép. a földben. Ez a srácok nagyon jó volt! Gyerünk az Alex, verd szét, mint a magasugró lézet.